Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Dite és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Üdvözlünk mindenkit az Összetett mondatok üveghegyén túl. A kurtafarkú kismalac etoszát szeretném ma megidézni. Az üzletfejlesztés mélyére fogunk ásni, méghozzá azt keresve, hogy mit jelent ez még azon kívül, hogy digitalizálunk. Majdnem azt a címet adtam egyébként, hogy az üzletfejlesztés az emmi korában, de hát ez borzasztóan elcsépelt lett volna. Gyorsan kitaláltam egy kevésbé hatásvadász változatot. A mai adás partnere a Digitaltech Edic, és az üzletfejlesztési területért felelős szakértőjük Dékány Donát a vendégünk, aki egyben az EIT Digital innovációs vezetője is. Köszöntünk a stúdióban. Köszönöm a meghívást, üdvözlök mindenkit én is. Köszi, hogy eljöttél. Donát, mielőtt a témára térnénk, pár dolgot kérlek, mondj el a bemutatásod kapcsán a hallgatóknak. Mi is pontosan a Digitaltech Edic, illetve mi az EIT Digital, és hogy kapcsolódik össze ez a két szerepköröd? Oké, melyikkel kezdjem? Kezdjük az EIT Digital-nal. Az EIT Digital egy 15 évvel ezelőtt alapított Európai Uniós kezdeményezésű szervezet, egy úgynevezett KIC, Knowledge Innovation Center. Ezeket a szervezeteket az Unió azért hozta létre egy kezdeti támogatással, hogy európai ökoszisztémát építsenek különböző szakterületeken. A Digital volt az első körben létrehozott ilyen Knowledge Innovation Center. Ezt hogy mondanád magyarul egyébként? Van erre valami gondolat? Azt tudnod kell, hogy a Digit Podcast az élen jár abban, főleg Laci, hogy próbáljuk meg a megfogalmazhatatlan angol szavakat magyarul is kitalálni és megfogalmazni. Az a baj, hogyha lefordítjuk magyarra, hogy tudásközpont vagy valami hasonló fogalmat keresünk, az nem biztos, hogy visszaadja a tevékenységet, vagy kiváltja a hallgatókban azt az érzést, hogy valójában mit csinálunk, ezért inkább leírom egy-két mondattal. Tök okay. Tehát az a cél igazából, hogy különböző tevékenységekkel segítse az európai cégeknek a növekedését, piacra jutását, új technológiák fejlesztését, egészen a korai fázisú piacra lépéstől a nagyvállalatok és az akadémiai szférának az együttműködéséig. Tevékenységi területben mivel foglalkozunk? Talán a legnagyobb tevékenységi területünk jelenleg a különböző akcelerációs programok, az az, hogy hogyan tudunk felkarolni fiatal tehetségeket, és segíteni abban, hogy a általuk gondozott vagy fejlesztett technológia az minél hamarabb piacra kerüljön. Ehhez kapcsolódóan felkutatunk, edukálunk, networköt építünk, piacra juttatunk, tőkebefektető partnerekkel, illetve saját magunk is anyagilag támogatjuk ezeket a projekteket. Mondjuk úgy, hogy klubot építünk, az EIT Digital egy tagság alapú szervezet, és a tagok között vannak akadémiai partnerek, városok, civil szervezetek, nagyvállalatok, KKV-k, startupok. Mindenkinek persze más miatt éri meg ez a tagság, de mindenkinek egy a közös célja, hogy valahol segítse a saját fejlődését. Egy nagyvállalatnak természetesen mások a kihívásai, mint egy startupnak. Mondok egy példát, egy nagyvállalati partner főleg azért jön be hozzánk, hogy hozzáférjen startupokhoz, fiatal tehetségekhez, vagy akadémiai partnerekkel együttműködjön, esetleg közös pályázatokban vegyen részt a networkön belül más partnerekkel. Egy KKV meg mondjuk azért jön be hozzánk, mert tudunk neki segíteni a nemzetközi piacra jutásban, a kiterjedt hálózat segítségével. A startup pedig sokkal inkább egyfajta inkubátort lát bennünk, ahol részben juthat forráshoz, mentoringhoz, és persze networkhöz is. Na most ez így, amit elmondasz, ez önmagában is szerintem kitölthet egy szakértőnek elég sok órát egy nap. Hogy fér bele mondjuk egy Digitaltech Edic, vagy az miben tehát a Digitaltech Edic az pedig egy 2 évvel ezelőtt indított európai iniciatíva, ami kifejezetten azt célozza, hogy valamilyen szakterületen
európai KKV-k tréningeket és direkt peer-to-peer tanácsadási szolgáltatásokat kapjanak olyan szervezetektől, ahol ezek a kapacitások és szakértői bázisok rendelkezésre állnak. És a formátuma pedig úgy néz ki, hogy egy Európai Uniós pályázati felhívás keretében az egyes országokban konzorciumok állnak össze, és ezen pályázati forrást felhasználva alapítanak, vagy nem kell új entitást alapítani, de egy konzorciumot alapítanak, és a konzorcium együttműködésen belül szolgáltatásokat visznek ki a egyes nemzeti piacokra, és a KKV-k ezekre a szolgáltatásokra jelentkezhetnek, mint igénybevevő, illetve tréningekre is, ahogy az előbb mondtam, és a KKV-k számára ez Magyarországon legalábbis térítésmentesen érhető el, mivel a működést és a szakértői bázisnak a kapacitásait ez az uniós forrás biztosítja. Annyit még hozzá kell tenni, hogy ez egy 50%-os finanszírozású projekt, és a másik 50%-ot a hazai kormány biztosítja, tehát hazai kofinanszírozás van mellette, és ezért tud térítésmentes lenni a KKV-k számára ezek az elérhető szolgáltatások és tréningek. Tehát voltak éppen, hogyha ezt most nagyon le akarom egyszerűsíteni, akkor ti vagytok a cápák közstúdiója. Ahova bejönnek a zsűri is, bejön meg a fiatal tehetségek is, és egyébként ebben vannak ilyen network lehetőségek. Ebben nagyon nagy network lehetőségek vannak, és azt gondolom, hogy hosszú távon ez az egyik legnagyobb értéke az összes ilyen projektnek. Annyit még akartam mondani, hogy az EIT Digital, mint anyaszervezet, vezeti ezt a konzorciumot, tehát mi vagyunk a konzorcium vezetők a Digital Tech EDIC-ben. De az EDIC, mint formátum, az nem mi vagyunk az egyetlenek, tehát mi egy 11 fős konzorciummal működünk, majd később mesélek róla, kik vannak benne a konzorciumban, de működnek mellettünk más edikek is. Magyarországon 5 darab edik működik, Európa szinten pedig 150 ilyen konzorcium jött létre. És akkor így egy kulisszatitok talán, hogy ezek együtt is működnek, tehát mindaz mellett, hogy a bevont intézmények már alapból is rendelkeznek egy jó tudásbázissal, meg szakértői bázissal, azáltal, hogy ediket indít valaki, azáltal bekapcsolódik ebbe a KKV fejlesztő klub hálózatba, hogy így fogalmazom, és egymástól is elég sokat tudnak tanulni, sőt, akár egymásnak adhattok ügyfelet is, ugye? Honnan tudnak rólatok? Hogy lehet hozzátok bekerülni? Tehát, hogy most például itt beszélgetünk, ha bennünket hallgatnak fiatalok, már pedig hallgatnak, mert jelen pillanatban azért így nagyjából 4 egyetem, ezt mindig el szoktuk mondani, Óbudai Egyetem, Pécsi Egyetem, Miskolci Egyetem, Tokaj-Hegyalja Egyetem, ugye ráadásul mi így ezeken tanítunk is, hogy gyakorlatilag, ha a fiataloknak én mondjuk tartok órát, akkor hogy mondjam el, hogy miért jó, és hova klikkeljenek? Ezt hogy tudnád megfogalmazni? A hova klikkeljenek, az nagyon egyszerű, mert van egy honlapunk, ahol egyébként elég részletesen le van írva az egész tevékenységnek a háttere, különböző szakterületek, elérhető szolgáltatások, tehát a honlapon azt gondolom, hogy szinte minden megtalálható. Ez a digitaltechedic.hu honlap, rendkívül beszédes, ugye a projekt neve, és ezen a honlapon lehet jelentkezni is. Az nagyon fontos, hogy a programban csak olyan entitások tudnak részt venni, akik tehát adószámmal rendelkeznek már, tehát hazai adószámmal kell rendelkezni. Azért ez fontos, hogy egyéni vállalkozónak minimum kell lenni ahhoz, hogy hozzátok tudjon bekerülni. Így van, okay. Így van. Viszont nem kell for profitnak lennie, tehát hogyha mondjuk egy civil szervezet vagy egy non-profit Kft. Szeretne valamilyen tréninget igénybe venni, neki ugyanúgy lehetősége van erre, sőt önkormányzat is akár, tehát alapítvány, tehát sok minden formátum megengedett, nem csak a for-profit szférának szolgáltatunk. Van nekünk egy célszámunk, hogy nyilvánvalóan a kapacitásoknak mekkora százaléka kell, hogy eljusson a for-profit szférába. Ez a nagyobbik rész természetesen, de van egy kontingens, ami a non-profitoknak fenn van tartva. Oké, most üzletfejlesztés is volt itt nálunk a téma, ugye? Tehát, hogyha... Igen. És az mit jelent? Mert ugye egyébként nekem az jutott eszembe, hogy az angol száz világ az gyakorlatilag majdnem mindent, a kutyafülét is üzletfejlesztésnek hívja, tehát már egy porszívő ügynök is lehet business development manager. Hát igen, meg a Tesco hólapátolós embert, akit úgy hívta, vagy úgy hirdetett a HR, hogy Winter Logistic Manager. Tehát, hogy azért az üzletfejlesztésnek melyik részét fog rájuk megfogni? A lapátot, vagy pedig magát a kiszolgálást? Nem véletlen, hogy a kreatív ipari stratégiai ágazat nálunk.
Így van. A Digital Tech Edict projekten belül 5 kiemelt terület van, amiben szolgáltatásokat nyújtunk és képzéseket. Ezekből 4 az kifejezetten valamilyen technológia intenzív vagy technológia orientált terület. Cybersecurity, blockchain technológiák, fintech, edtech, tehát oktatástechnológia, és kvázi horizontális elemként jelenik meg az üzletfejlesztés csomag. És az üzletfejlesztés ugye az egy sokkal általánosabb kérdés ebben az esetben. Nem úgy kell elképzelni nálunk az üzletfejlesztési szolgáltatást, mint a klasszikus üzletfejlesztési tanácsadó cégek, akik bevonulnak egy nagy vállalathoz, és folyamatokat elemeznek, és méricskélnek, és utána azt mondják, hogy ezt így és így sokkal hatékonyabban meg lehet csinálni, azt a 8 embert el lehet küldeni, és ezt a gépet pedig arra a gépre kéne cserélni, ezt az üzletágat pedig most állítsuk le, mert ezt jövőre csak veszteséget fog termelni. Tehát nem így kell elképzelni ezt a üzletfejlesztést, hanem az ügyfelek, akik bejönnek hozzánk, rendkívül különböző ügyfelek, de majd mégis lesznek bennük nagyon nagy hasonlóságok, mindjárt mondom, de különböző a tekintetben, hogy mivel foglalkoznak, milyen szakterülettel, és ők fogalmazzák meg azokat a problémákat, amik nekik vagy egy elakadást jelentenek, vagy pedig a következő fejlesztési lépcsőjükben szükséges, hogy bevonjanak külső kollégákat. Tehát sokszor ez a fajta üzletfejlesztés is összekapcsolódik valamelyik korábbi szakterülettel, amit mondtam. Majd mondok mindjárt példát ezekre. És ezekkel a szakterületekkel kombinálva nézzük meg azt, hogy neki a saját piaci folyamataiban hogyan lehet a hatékonyságot növelni, hogyan lehet eredményesebben piacra jutni, egy új terméket kialakítani. Tehát ilyen kérdésekkel fordulnak hozzátok, mert ezt mondod, hogy ő jön oda azzal, hogy ő hol akadt el, és akkor erre mondtad példának ezt a... Igen, pontosan nem is, hogy elakadt, csak ha neki lehetősége van arra, hogy térítésmentesen olyan kapacitásokat vegyen igénybe, amiért egyébként fizetnie kell, hogyha ez az EDIC projekt ez nem lenne elérhető, akkor nyilvánvalóan egy 2 lábbal a földön járó cégvezető az azt mondja, hogy amit megkaphatok ingyen, azt nem szeretném. Akkor most egy picit segítsetek nekem, hogy jól értsem ezt a dolgot. Tehát ha fölmegyünk hozzátok a weboldalra, igen, megnézzük, hogy oktatás vagy tanácsadás. Igen. Oké? Tehát, hogy oktatás, végigmegyek. Mire jó az oktatás? Oktatásból ezekhez a területekhez kapcsolódóan mi szondázzuk az igényeket, és amikre úgy látjuk, hogy van igény, kiírunk körülbelül 1 hónapra előre rövidebb, hosszabb képzéseket. Ez lehet egy félnapos tréning, 1 napos tréning, 2 napos tréning ezeken a szakterületeken. Az mit jelent? Tehát, hogy üzletfejlesztés, kiberbiztonság? Igen. Mi volt még? Csak az ismétlés. Blockchain, edtech, fintech, igen. Jó. Ezeken vannak tréningek. Ezt úgy képzeld el, hogy ezek hibrid tréningek, tehát be lehet jönni hozzánk, és ott beülni az aznapi workshopra, vagy egy tréningre, illetve, hogyha valaki Teams-en akar becsatlakozni, akkor online formában ugyanúgy végignézheti, igen. És akkor a másik oldal, amikor tanácsadás. Az peer-to-peer, tehát az nagyon specializált, hogy így mondjam, tehát ott tényleg az van, hogy leülünk az adott kollégákkal a cégtől, végighallgatjuk az ő történetüket, elemezzük, és utána az ő problémájára próbálunk egy megoldást adni. A Laci kedvenc szavát szeretném kimondani, a folyamat. Tehát, hogy mennyire nézitek meg analitikus szemmel ezeket a folyamatokat, vagy hogy kell ezt érteni. Van SWOT elemzés, van Pareto, van BCG Matrix, tehát az összes dolgot, amit elmondtunk, azt meg tudjuk közelíteni marketing szempontból, meg tudjuk közelíteni üzletfejlesztést, tehát hogy a vevői változások alapján próbálják meg ugye a termékeket összevetni azzal, hogy milyen folyamatok, illetve van a gazdasági rész, amikor már eljutottunk odáig, hogy ez a cég ez nem fenntartható valamilyen módon, folyamatosan veszteséget termel. Ebben, tehát hogy mi a módszer, vagy hogy csináljátok? Tehát interjúk vannak? Igen, de az eddigi tapasztalatok azt mutatják, és itt térnék vissza arra, amit mondtam, hogy azért vannak nagyon jól azonosítható mintázatok. Például mindig igaz az, főleg KKV-król beszélünk, startup és KKV, mindig igaz az, hogy egy KKV-nak alapvetően milyen 2 területen van problémája, hát pénz kell neki, és ügyfél vagy piac. Ez a kettő fő fájdalompontjai vannak a KKV-nak. Tehát amikor valaki jelentkezik hozzánk, akkor kevésbé egy teljes folyamatot szeretne elemezni,
mert a saját folyamatainak és a saját tevékenységének ő egyébként elég mélyen a tudója, és ezért mondtam, hogy nem az a fajta klasszikus business development konzultáció van, mint amikor egy nagy cég átnézi egy másik cégnek a teljes folyamatait, hanem arról van szó, hogy neki van egy fájdalompontja, hogy ezzel a termékkel szeretne további piacokra menni, és sokkal inkább járható út az, hogy mondjuk egy olyan szervezet, amik mi vagyunk, és van egy hatalmas network nálunk, akkor segítsük őt ebben a piacra jutásban, és segítsünk neki új országokban mondjuk kapcsolatokat építeni, és vagy adni mankót ahhoz, hogy hogyan lehet az egyes országokban piacra vinni az ő termékét vagy szolgáltatását. Ez mondjuk egy ilyen KKV piacépítési probléma tipikusan, ha egy KKV-nak magának kell megugrani azt, hogy kiutazzon Madridba, Londonba, Brüsszelbe, Berlinbe, Rómába, és ott próbáljon meg irodát nyitni és ügyfeleket szerezni, annak horribilis költsége van. A magyar KKV-k nagy része egyébként ezt nem is szokta tudatosan megugrani, inkább organikusan szerzi meg az első ügyfeleit szomszédos országokból, közeli helyekről, de tudatosan így piacot építeni, ha meg is csinálja, ez egy nagyon-nagyon drága folyamat. Tehát, hogyha ebben lehet olcsósítani azáltal, hogy mondjuk egy EDI támogatással a networköt használva szerez olyan helyi hasznos információkat vagy partnereket, ahol már sokkal jobb eséllyel tud meghonosodni, vagy hát megvetni a lábát, akkor az neki nagyon-nagyon megéri. Na, ez egy tipikus KKV igény, ami mondjuk a beérkező KKV-knál felmerülhet. A másik ilyen tipikus igény az érettebbeknél, a finanszírozásnál, vagy a finanszírozási oldal, ők nem annyira befektetőt keresnek, hanem sokkal inkább nagyon kedvező hitelfinanszírozási lehetőségeket, amiknél ugyanaz a probléma előjön, hogy természetesen ő is végig tudja szkennelni a teljes piacot, de lehet, hogy egy kisebb cégnél nincs meg az a idő, energia, erőforrás vagy szaktudás, hogy a mai hitelezési lehetőségek között olyan szinten tájékozott legyen, hogy a legjobbat ki tudja választani. Tehát van nekünk mondjuk a konzorciumon belül olyan szervezetünk, partnerszervezet, aki ezzel foglalkozik kifejezetten. Ugyanilyen lehet például a hazai és Európai Uniós pályázatokban való elnavigálás. Elég bonyolultak tudnak lenni. Aki nem csinált még hazai operatív programos vagy közvetlen brüsszeli pályázatokat, hát nem biztos, hogy javasolnám neki, hogy így saját kútfőből autodidakta módon vágjon bele, mert egyszerűen nagyon-nagyon nagy lesz az overheadje. Tehát jó egy olyan tanácsadó partnert szerezni, akinek ebben van rutinja, és tud segíteni, hogy milyen tevékenységre, milyen pályázati kiírásokat érdemes nézni, és hogyan lehet nagy nyerési eséllyel be is adni ezeket a pályázati kiírásokat. De akkor gyakorlatilag ez a 3 fájdalompont, amivel nagyjából megkerestem. Ez a legtöbb, ami a kicsit, tehát a nem startup fázisú KKV-któl jön, ezek a leginkább égető igények. És itt teljesen más kategória a startup, ott pedig nagyon érdekes, a startupok, akik hozzánk fordulnak, inkább az a kategória, akik már rendelkeznek valamilyen termékkel, szolgáltatással, most alakították meg a céget, és még jelenleg befektetőt keresnek, illetve piacra akarnak lépni. Ezeknél a cégeknél nagyon-nagyon fontos lehet az, hogy kapjanak egy mentoringot, tudunk közvetíteni befektetői partnereket, nem csak itthon, hanem akár külföldön is. Természetesen egy startup, hogyha rátermett, akkor ő végig telefonálja és végig látogatja az összes lehetséges pénzforrást, de az, hogy hogyan kell hatékonyan tőkét bevonni, milyen feltételekkel, és kitől, tehát az megint nem egy triviális tudás. Tehát vannak persze nagyon rátermett csapatok, és minden tiszteletem az övék, de azt gondolom, hogy a legtöbb induló kis startup vállalkozásnak igenis nagyon fontos, hogy megtanulja azt, hogy egyszerűen mi a realitás a piacon, mekkora összeget, milyen témára, milyen feltételekkel, hogyan lehet bevonni, milyen partnertől, mi a különbség a smart money között és a nem smart money között. Tehát ezek fontos információk. Még egy kérdés van, amikor azt mondod, hogy mentoring.
Igen. Azt hogy kell elképzelni? Tehát, hogy most... Hát mondok egy példát, tehát mondjuk startup esetében mentoringot, van konkrétan most is olyan ügyfelünk, aki, ez olyan szempontból érdekes, hogy ez az ügyfél, ő nem egy fiatal egyetemista cégvezető, hanem ő már egy érettebb cégben, de konvencionális üzletben tapasztalt és működik, és köszöni szépen, rendben van. Viszont vannak ötletei, amiket kvázi startup jelleggel szeretne megvalósítani külön cégben, tehát az teljesen más logikát, filozófiát igényel, mert nem az a konvencionális üzlet, ami neki a mindennapokban van. És ebben ott gyakorlatilag egy nulladik ponttól kezdődő teljes életciklus mentoringot nyújtunk, hogy kialakítsuk a problem solution fitet, később a product market fitet, piacot elemzünk közösen az ügyféllel, nagy workshopokat szoktunk tartani arról, hogy hogyan kéne tovább lépni ebben a startup építési fázisban. Tehát ott még konkrétan most a termék kialakításnak a fázisa van. És majd el fogunk jutni odáig, hogy amikor ezt sikerül lezárni, akkor majd nézzük a finanszírozhatóságot, stb. Térjünk vissza egy picit a nevetekre. Igen. Egyrészt az elnevezést eddig homályban hagytuk, én ezt most feloldanám, tehát hogy ez a European Digital Innovation Hub, tehát egy ilyen európai digitális innovációs központ. Másrészt ugye benne van a Digital Tech névben is ez a digitalizáció. Tehát amióta az okos telefonok velünk vannak, amióta lehet like gombot nyomogatni, sőt, igazából amióta feltalálták a cégekben az ügyviteli rendszereket, szerintem azóta a csapból is az folyik, hogy digitalizáció. Tehát ha csak erről beszélnénk, akkor szerintem nagyon könnyen sírógörcsöt kapna egy csomó cégvezető. Noha azért én azt látom, hogy hiába vannak itt már újabb bűvszavak, hogy mesterséges intelligencia, meg quantum computing, meg egyebek, azért csak velünk maradt az is, hogy digitalizációban is van még teendő, nem tűnt el ez sem a porondról, hogy akkor ezzel nagyjából meg vagyunk. Ha végignézünk egy ilyen felmérést, mint az Európai Unióban, hogy a Digital Decade az, amit korábban DESI-nek is neveztek, akkor azért különösen Magyarországon azt látjuk, hogy nagyon sok KKV-nek még honlapja sincs, ha van honlapja, akkor nem használ felhő alapú szolgáltatásokat, ha használ felhő alapú szolgáltatásokat, akkor adat alapú megoldásokat nem használ, tehát de hogy ilyen nagyon-nagyon nagy arányban mondjuk nem, tehát így mondjuk az utóbbi adat alapú az azt szerintem már 10% alatt marad a tavalyi adat szerint. És az a kérdésem, hogy milyen digitális eszközöket ajánlatok ti? Tehát, hogy az menjen a Digital Tech edikbe, aki már a nem tudom, advanced kategória, hogy a művelt francia mondja, tehát, hogy az alap digitalizáción túl van, és már évek óta ezen az úton jár, és most igazán egy nagyobb szintet akar megcélozni, vagy pedig az menjen, aki pont, hogy úgy érzi, hogy hát ő sajnos ebben nagyon le van maradva, és most ez talán az utolsó pillanat, hogy még behozza ezt a lemaradást. Aki a digitalizáció szintjén már elérte azt a szintet, hogy meg tudja nyitni a digitaltechedig.hu honlapot, annak javaslom, hogy jelentkezzen, mert valószínűleg fogunk neki tudni segíteni, bármilyen problémája van, ami nyilván ezekhez a szakterületekhez kötődik, de nincsen ilyen érettségi szűrő, tehát a konzorciumon belül van 4 egyetem például, ez a Műszaki Egyetem, az ELTE, a Debreceni Egyetem és az Edutus. Tehát ezeken az egyetemeken például szakmailag olyan felkészült csapatok állnak rendelkezésre, akik egy nagyon érett cég, nagyon jól digitalizálódott cégben is valószínűleg nagyon sok újat tudnak majd mondani. De ha valaki még a kezdetén jár az összes digitalizációs lépésnek, az is jöhet nyugodtan. Tehát tudunk segíteni abban is, hogy egy roadmap-et adjunk, hogy milyen sorrendben, ütemben érdemes bevezetni, milyen folyamatot érdemes digitalizálni. Pontosan, hogyha valamit digitalizál, akkor annak mi lesz a várható eredménye. Mondok egy példát, nem ennyire korai lépésekről beszélek, de a pár évvel ezelőtt nagyon nagy hype volt, és egy nagyon nagy ígéret továbbra is, csak más formában, mondjuk a blockchain, mint technológia. Sok cég gondolkodik abban, hogy a blockchain technológiát az hogyan tudná használni, akár saját folyamataiban, akár pedig termékeiben, szolgáltatásaiban.
És nyilván, aki már ilyenek gondolkodik, ő nem a belépő szinten van a digitalizációban, tehát azért van némi belső kompetencia. Igen, ez ilyen nagyon fontos elmondani, hogy itt a hasitasi nem kér kódot típusú gondolkodás, ez ebben nem fér bele. Igen, ez nem az a célcsoport. De tehát ebben az esetben például ők egy jobban felkészült cég és jobban felkészült csapat, és nekik már egész szofisztikált, akár technológiai kérdéseik vannak, kombinálva üzletfejlesztési kérdésekkel, mert a technológia az egyik dolog, azt ott is előjön az, hogy neki kell kifizetni azokat a alvállalkozókat, akik a cutting edge részét hozzáteszik, mert azt nem biztos, hogy felveszed házon belülre, hogyha nem ez a core businessed. Várjál, ebben nagyon sok olyan szó volt, amit én nem állítom meg. Én azt gondolom, én állítom, hogy megállítom. Tehát, hogy cutting edge, azt még csak értjük, hogy elvágja valaminek az élét, nem? Nem, valójában komolyra fordítva a szót, tehát, hogy abban még úgy nagyjából értjük, hogy ott tartunk, hogy akkor a legfrissebb, a legfejlettebb technológiát fogja használni. Így van. Mi volt még? Hát csak azt akartam ezzel mondani. Core business. Core business. Az olyan kórosan, soványan hangzik. Hogy mondanád? Tehát azt akartam mondani ezzel, hogy tehát egy cég az nem biztos, hogy tehát egy cég, hogyha kitalál egy üzletet, egy saját terméket, szolgáltatást, ahhoz lehet, hogy szüksége van nagyon-nagyon fejlett technológiára, nagyon friss technológiára, de nem biztos, hogy az ő fő működési területe ez a technológia. Ezért ezt nyilvánvalóan házon kívülről fogja bevonni. És ebbe az esetben nyilván nem fogja felvenni azt a csapatot, aki ezt a technológiát létrehozza vagy megtámogatja, hanem ez egy elem lesz az ő folyamataiban. Tehát egy beszállító kiválasztást. Tehát kvázi fontos, tehát hogyha most le akarnál fordítani, akkor egy picit úgy tudom ponyva nyelvre lefordítani, hogy mondjuk egy fitness stúdió szeretne csinálni egy bizniszt. Ehhez kell terem, de a teremnek van egy időpontfoglaló része. Például. Az időpontfoglaló részt ez nyilván nem saját fejlesztőkkel szeretnéd megoldani, hanem keresel a piacon olyan megoldásokat digitálisan, amiket mondjuk be tudsz építeni. Vagy lehet, hogy ők már akkorák, hogy már fitness központ, és hogy már franchise rendszerben működnek, de ettől a digitalizáció eljutott arra a részre, amikor már fizikailag neki egy darab saját programozót kell folyamatosan alkalmaznia, mert hogy a belső rendszerekkel való összekötés és működés azt igényli, hogy mindig üljön ott egy IT-s. Én így tudom lefordítani, nem tudom, hogy jól fordítottam. Így van, tehát hogy nem biztos, hogy házon belül fogja az összes technológiát fejleszteni, mert nem is tudja, nem is biztos, hogy erre lehetősége van, hanem ezeket házon kívülről vásárolja meg. Igen, tehát nyilván egy fitness központhoz képest már a foglalórendszer az már mondható cutting edge. De mondjuk egy felkészültebb cégnél mondjuk azt, hogy a legkifinomultabb blockchain fizetési és mindenféle smart contracting dolgokat bevezesse, az megint egy olyan dolog, hogy nem biztos, hogy házon belül fogja kifejleszteni. Erre szeretnék azonnal egy példát mondani, ezt ne haragudjatok, ezt el fogom mondani, ez építőiparos példa lesz jó, tehát hogy képzeljük el azt az építőipari céget, aki alkalmazza, tehát hajráépítők, ki alkalmazza a blockchain technológiát, úgy hívják, hogy fuvarlevél. Nagyon jó. Ezt szeretném mondani a tisztelt vezetőknek, hogy fuvarlevél, ez lehet blockchain technológia, de ott a hasitasi nem kérhet kódot. Így van. Tehát vagyis, hogy mindig kérni fog, inkább erre gondolsz szerintem. Nyomon követhető lesz az áru, a mennyiség, ki vitte, mikor vitte és hol vitte. Igen. Na ez egy nagyon jó üzletfejlesztési probléma, erre nem sokára vissza is akarok térni. Még előtte annyit hadd tegyek hozzá, azért is feszegettem ezt a kérdést, hogy akkor milyen digitális érettség, meg milyen digitális megoldásokat tudtok kínálni a magyar létező KKV-knak. Ez a létező szocializmus intájára a létező KKV-knak. De vissza egy gondolat, tehát, hogy egyébként nagyon egyetértek veled, hogy a magyar KKV-knak az átlagos digitalizációs szintje, tehát hogy ők mennyire az online térbe helyezik át a folyamataik jó részét, az jelentősen elmarad az európai átlagtól. Annak ellenére, hogy Magyarország egyébként éllovas, telkós mindenféle technológiában, tehát magyarul itt az utolsó barlangban is olyan sávszélességed van, amit nagyon sok országban csak irigykedve néznének.
Tehát valójában rengeteg megoldást be lehetne vezetni a szélessávú elérésre alapozva, és ezzel nem élnek egyébként a KKV-k. Tehát ahhoz képest nagyon le van maradva, hogy a hálózatnak pedig nagyon jók az adottságai. Nem értik a saját folyamataikat. Bocsánat, én most ezt kicsit így saját tapasztalatból az elmúlt 20 évből tudom mondani, hogy nagy százalékban a legnagyobb probléma az nem a sávszélesség, mert az ügyvezetőnek és a tulajdonosi körnek mindig az a legújabb mobileszköze van, ami a legnagyobb sávszélességet használja el, de fizikailag egy darab e-mail címen ül az egész cég, és az egy ember is folyamatosan ellenőrzi és nézi, hogy mi jött az infókukat. Mondok egy példát. Pár héttel ezelőtt egy ügyfél, aki jelentkezett hozzánk, ő egy pici KKV, mármint, hogy nem annyira pici a cég, de azért nagy cégnek nem veszhető, tehát mondjuk nem tudom, 11-2 fős, építőiparhoz kötődik, és ott beszélgettünk például belső folyamatokról, hogy milyen folyamatot lehetne digitalizálni. És amikor kérdeztem, hogy a ügyfélkapcsolat hogy működik jelenleg, a kommunikáció hogy működik, hát mondták, hogy hát van a cégnek egy teljesen free Gmail címe, és az egy fiók van, és azt 9 kolléga kezeli, mindenki ugyanazzal a userrel és jelszóval belép, és ha látja, hogy valaki írt, akkor válaszol rá. Ez így van. És bíznak benne, hogy van mentés valahol. A mentés az, ja igen, hát a mentés az Na, de az egy másik adás. Én most arról akarok beszélni, hogy én ugye a FutureNet is vezetem, alapító partnere vagyok. A mi tapasztalatunk 2024-ben, hogy azért nyílnak az ajtók témákra, tehát hogy ebben a digitális technológiában, amiről ma beszélgetünk, legalább 2 olyan témát tudok mondani, ami most nagyon kúrens, és hogy mit értek ez alatt, tehát hogy filléres Facebook hirdetésekből is hozzá képest komolyabb tanácsadási bizniszt lehet csinálni. Az egyik az pont ez a belső feladatok kezelése, feladatalapú kommunikáció, visszakövethetőség, meg határidők, meg priorizálás, amiben mi most nagyon nagyot növünk. A másik az pedig a tudásmenedzsment. Tehát az, hogy mit hol találok meg, illetve hogyha jön egy új kollega, vagy jön egy új ügyfél, akkor őt hogyan tanítom meg arra, amit mi szoktunk csinálni, vagy ami az ő feladata, meg amit kap utána a kollégától. Ebben nagyon-nagyon nagy igény van most. Tehát, hogy valamiért eljött, úgy tűnik sok cégnél az a pillanat, hogy ez a táblán, meg papíron, meg esetleg egy olyan Excelben, amit így küldözgetünk e-mailben csatolmányként, ez nem elég már ahhoz, hogy elég pénzt lehessen vele keresni. Vagy nem elég ahhoz, hogy az új kollega ezt elfogadja, hogy ez a modus operandi, vagy valamihez nem elég. Hát, hogy az ügyfélnek nem elég, olyan is van. Ez nagyon fontos dolog. Úgy hívják ezt a kis kiegészítést, amivel élni szeretnék, hogy generációváltás. Igen. Tehát a generációváltás, ugye a Laciéknek a fejlődési irányában ugye nagyon fontos mondat volt ez, hogy hogyan adjuk át a tudást. Így van. De ugyanennek a digitális átadás és digitális működéshez tartozó részéről mit gondolsz, hogy látod? Hogy a digitális területen mennyire tud megtörténni ez a fajta generációváltás? Uh-huh. Hát először is én azt látom, hogy aki a most kiöregedő generáció, sok cégvezető, ők nagyon sokan nem adaptálódtak egyébként ehhez a digitális világhoz. Hogy ez a probléma, vagy nem, ezt mindenki döntse el maga, valamennyire biztos, hogy korlátozta szerintem a szolgáltatásoknak a nyújtását, meg a növekedési lehetőségeket. Az újabb generáció az nyilvánvalóan sokkal fogékonyabb az összes ilyen megoldásra. Annál a cégnél, ahol tényleg lezajlik egy ilyen váltás, ott azt látjuk, hogy az új generáció az nagy erőkkel tud belecsapni a digitalizációba. Tehát magyarul nem látom, hogy megörökölnék az előző generációnak ezeket a kihívásait vagy problémáit. Volt régen egy ilyen, hát majdnem Murphy-s vicc, de hogy a szüleink nagyon sok hibáját látjuk, hogy mit követtek el velünk, vagy a testvérünkkel szemben, és hogy mi megfogadjuk, hogy mi ezeket a hibákat nem fogjuk elkövetni, és teljesen
jól látjuk, így is lesz, mi egészen más hibákat fogunk elkövetni. Meg a másik, amit a generációváltásnál szoktam mondani, hogy a tudományban úgy történik a paradigmaváltás. Thomas Kuhn, nem Maszkvar, Thomas Kuhn írta a Tudományos Forradalmak Szerkezete című könyvben. Na és mit írt akkor? Az, hogy a paradigmaváltás nem úgy történik, hogy a új paradigma hívei meggyőzik a régi paradigma híveit, hogy levezetik, hogy ez az igazság, hanem úgy, hogy a régi paradigma hívek kihalnak. Így van. Sem Én megerősíteni, sem cáfolni nem szeretném ezt a mondatot. Én most csak egy kicsit csöndesen figyellek benneteket. Szusszanjunk egyet a hagyományainkhoz híven, itt a Digit Podcastban. Semmilyen átkötéssel nem gondoltam előrukkolni, de egy cuki személyes kérdést azért föltennék, hogy viszonyultok az állatokhoz, milyen szerepet töltenek be az életetekben. Házi állat, vadállat, állatkert, kínai horoszkóp, bármi. Én nagyon szeretem az állatokat, egyre kevesebbet eszem őket. Ha bár még nem nulla, még messze nem nulla, de és semmilyen... Védd az erdőt, egyél hódot. Igen. És nincs házi állatom, mert bármennyire is elterveztem, hogy majd lesz 1-2 kutyám, de hamarabb lett 4 gyerekem, úgyhogy most még... Van kit sétáltatni. Most még ezzel a kihívással küzdünk még, de talán hamarosan. Zoli, te? Hát... Egyet tudok, de azt majd... Egy van, vizsla. Igen, van egy darab magyar vizsla, aki jelen pillanatban őrzővédő feladatot lát el, és egy 92 évesre vigyáz. Mert hogy az én drága nagymamám kiöregedett, viszont, hogy mondjam, ő egy nagyon kemény asszony. Mellé kell egy kemény kutya. És azt gondolom, hogy ő most megtalálta a társát, és minek utána már nincs jogosítványa tavaly óta. Ezt mondanám, tehát jól hallottátok, tehát 90 éves elmúlt, és tavaly óta nincs csak jogosítványa. Ezért most a mozgásigényét, amit eddig egy 32 éves marutival tett meg, ezt most Samu kutyával próbálja meg a kert és az utca végéig megtenni. És a kutya hány éves? Kutya 3. Ó, hát neki azért van mozgásigénye. Hát neki van. Igen. Van, és ezúton is szeretném megköszönni az utcában lakó házaspárnak a néha besegítését szinte minden nap, mert az ő kutyájukkal viszont nagyon jóban van az én kutyám, és akkor így egy kicsit nagyobb kört is tud menni. Úgyhogy így van most vizsla kutya. Laci? Az én életemben egyébként az állatok 2 formája nagyon jellemző. Az egyik az állatkert, amiben felnőtt létemre is mai napig tök szívesen megyek, és mindig van valami terv a fejemben, hogy mikor, hova, milyen állatkertbe menjünk a gyerekekkel, és hogy győzzem meg őket, hogy menni szeretnék. Most például a Nyíregyházi állatkertbe, mert ott nagyon, nagyon klassz ilyen víz alatti világot is meg tudnak mutatni. A másik pedig a madarak. Én ebben abszolút Szent Ferenccel értek egyet, borzasztóan szeretem a madártestvéreket, és minden hangjukat, és minden mozgásukat, és különösen örülök, amikor időnként költenek a kertünkben, mint például most a galamboknál láttam a tojásokat. Úgyhogy abszolút az állatok, azok nálam sem alapvetően az étlapon a szereplők viszik a prímet. Ha már ilyen cuki kérdések, akár provokatívan cuki kérdések, hogy ugye a honlapotok, ez a digitaltechedik.hu, ez inspirálta bennem, hogy ha elfogadjuk alapvetésként, hogy az egyre gyorsabban változó külső körülmények mellett minden cégnek többé-kevésbé folyamatosan kell üzletfejlesztéssel foglalkozni, akkor kinek kell egy cégen belül üzletfejlesztéssel foglalkozni? És vannak az összes 3 és 4 betűs pozíciók, amiket most megjegyeztek, és a teljes tulajdonosi, befektetési és cégvezetési kör azon gondolkozik, hogy cisó, misó, bifó, lifó, hova kerüljön. Fifó. Legyen, igen, szándékos, közgazdászok kihajhatják belőle, de hogy alapjában véve te hol látod a helyét ennek a szervezetnek, mondjuk ezt így. Mert hogy valahol kéne tudni a digitális fejjel gondolkozni a szoftverek, meg a megoldások miatt, de ugyanakkor értenie kéne az üzletet, ének tudni a befektetőknek ugye a pénzügyi igényeit. Mit látsz? Egy picit hagy gondolkodjak KKV méretben. KKV méretben én azt tapasztalom, mert azt látom, hogy az a fő kérdés, hogy az egyes folyamatoknak ki az ónere,
magyarul gazdája, igen, elnézést, igen. Ki a gazdája az egyes folyamatoknak. Mert igazából azok tudnak foglalkozni szerintem üzletfejlesztéssel, akik nagyon-nagyon pontosan értik, hogy az a folyamat, aminek ők a gazdái, annak mi az értéklánca, tehát hogy az hogy állít elő értéket az elejétől a végéig. És hogyha ezzel tisztában vannak, akkor már lehet méricskélni, és lehet belőle következtetéseket levonni. Tehát praktikusan azok az emberek, akik az egyes folyamatoknak a gazdái. És minden nagyobb egy szervezet, ez nyilván annál inkább lebontható divíziókra, vagy akár termékvonalakra. Egy kisebb KKV-nál ez leginkább a tulajdonos, vagy a tulajdonos, aki aktívan még menedzseli is a céget, általában ő szokott lenni. Szoktam mondani, hogy nyilván neki fáj a legjobban, hogyha valami a nem a legjobb átgondoltság mellett történik. Vagy hogyha egy picit nagyobb a cég, és vannak olyan executívok, akik alá teljes folyamatok tartoznak, akár a teljes cég működtetése, akkor nyilván ez nála kell, hogy megjelenjen, mint igény. Tehát ez szerintem az organikus útja, hogy kérdezted, hogy hol a helye. Meg még lenne még egy kérdés. Igen. Tehát, hogy például ott az, hogy tudjuk eljutatni, mint ilyen üzenet, hogy nagyon sok KKV, akkor maradjunk a KKV-nál. Okay. Ugye elindul mondjuk egy kétszemélyes vállalkozásból, és elkezdi kinőni magát. Igen. És az egyik oldalon a tulajdonos ügyvezető azt látja, hogy neki menni kéne, be kéne fektetni, előre kéne mennie, még az ott lévő mondjuk kollégák, azok nagyon sokszor azt mondja, minek? Nem szabad ezt meglépni, nem kell megcsinálni. És jellemzően pont az, aki előre szeretne menni, fog baromi nagyot lépni, és ezeket a kollégákat pedig valahogy hozzá kell húzni a rendszerhez. Tehát azért így, ugye nagyon sokszor beszélünk arról, hogy folyamat. Ezt már föltettem, mint kérdés is, mint folyamat. Tehát ebben hogy látod ezt a kérdéskört? Az, hogy ez sokkal hamarabb dől el. Tehát ha valaki menne előre, és úgy gondolod, hogy a kollégák meg inkább hátrafele húznak, hát én azt gondolom, hogy amikor egy céget építesz, akkor legeslegfontosabb funkciód az a HR. Tehát az, hogy te egy olyan csapatot tudjál felépíteni, ahol ezek a belső korlátok, ezek nem jelennek meg, hanem mondjuk úgy, hogy egymás gondolatait és megtermékenyítve olyan motiváló közeg legyen, ahol nyilván a kihívásokat értelmes szinten kezelve, de fejlődni tud a szervezet. Tehát, hogyha olyan csapatot sikerül összeállítani, ahol saját magatokat húzzátok vissza, azt szerintem technikai lépésekkel nagyon nehéz lesz megváltoztatni. Azért kérdeztem, tudom, hogy egy kicsit provokatív volt, mert fölfelé és lefelé is provokatív volt. Az egyik, hogy a cégvezetőnek tudnia kell, hogy milyen csapatot kell összeállítani, és hol kell neki változtatni. Ugye ez egy... Hát, hogy melyik pályán indul, mert zsákban futásban is van verseny, igen, de azt nem kéne kiállítani a sprintbe. Így van, ezt akartam is mondani, tehát nem biztos, hogy az a cél, tehát hogy simán lehet, hogy most mi el vagyunk ragadtatva attól, ugye, hogy eszméletlen növekedési kényszer van mindig, mindenhol, és mindenkinek ez az istene, hogy növekedés, de teljesen valid működő vállalkozások vannak úgy is, hogy nem akarok máról holnapra 8 országban megjelenni, hanem ennél mondjuk úgy, hogy kiegyensúlyozottabb üzletmenetet építenek. Tehát akik megkereshetnek-e benneteket ilyen kérdésekkel is? Kérdőjel. Tehát most így próbálok ide-oda itt az ilyenre most a szervezeti fejlődés. Nincs benne a szakterületekben, amire az EDIK létrejött, tehát nem kifejezetten hirdetjük, de ha valahol ez előjön, van nekünk például a szervezeten belül, tehát az EIT Digitalon belül van ilyen kompetencia, és vannak olyan kollégák, akik ezzel foglalkoznak, ilyen csapatdinamikával, szerepkörökkel, hogyan lehet azt jól kiegyensúlyozni, hogy utána hatékonyan működjön az a csapat. Ti a saját üzletfejlesztéseteket azt hogy végzitek? Tehát mint digitáltek, EDIK, hogyan fejlesztitek magatokat? Oké. Megviszitek a piacra ezt az új dolgot? Oké. Abból adódóan, hogy a digitáltek EDIK az jelenleg egy 3 éves projekt, ezért és egy 11 fős konzorcium, vagy 11 tagú konzorcium valósítja meg, ezáltal nyilvánvalóan sokkal nehezebb hosszú távra olyan terveket csinálni, mint egy cégnek. Tehát nekünk, ha az üzletfejlesztést nézem, akkor a legfontosabb az, hogy ez alatt a 3 év alatt
azonosítani tudjuk azokat a értékláncokat, vagy folyamatokat, amiben a hozzánk forduló ügyfeleknek a legnagyobb értéket tudjuk termelni, illetve amikor ezek a folyamatok kialakultak, ezek nagyjából most a pályázat felénél járunk, tehát a projekt felénél járunk, ezek nagyjából most arra kialakultak. Most pedig az, hogy azon túlmutatóan, hogy ezeket a szolgáltatásokat leszállítjuk, létrehozzunk egy olyan közeget a meglévő ügyfeleinkből, vagy partnerszervezetekből, akikkel a későbbiekben, akkor is, hogyha a projekt lejár, velük mondjuk úgy, hogy egy termékeny együttműködést lehet folytatni. Akár egy másik pályázat kapcsán, akár pályázat nélkül, tehát akikkel van működő kommunikáció, akikkel lehet tapasztalatot cserélni, mert igenis a konzorciumon belüli szervezeteknél meg is jelennek olyan szolgáltatások, ötletek, gondolatok, új projektek, amiket bedobva ebbe a kialakított közegbe meg lehet termékenyíteni, és tovább lehet gondolni, tehát kialakulhat belőle egy új projekt, akár egy pályázat, akár egy spin-off cég, tehát több mindenre van lehetőség. Úgyhogy jelenleg most ez a fajta közösségépítés, hálózatépítés, ez párhuzamosan zajlik, ami azt gondolom, hogy hosszú távon egy kulcseleme annak, hogy működő üzleteket csináljunk. Bízom benne, hogy itt a Digit Podcast adáshoz hozzá fog tudni járulni. Tovább kanyarítva azt a gondolkodást, arra is szerettem volna kitérni, amit a Zoli említett egy fél órával ezelőtt, hogy ugye vannak olyan cégek, akiknél hát ez a digitalizáció, meg a technológia alapú üzletfejlesztés, meg akár a nemzetközi terjeszkedés, az tulajdonképpen üzletmenetbeli, nem tudásbeli, nem akaratbeli, nem üzletmenetbeli korlátokba ütközik, hogy ő igazából olyan üzletmenetet szeretne megőrizni, vagy vinni, amiben kevés transzparencia van. Ezt nem értitek, mire gondolok. Az lett volna a kérdésem, hogy ti ezzel mennyire találkoztok, hogy mennyire szűkül ez a közeg, és mennyire van tere annak a tevékenységnek, olyan cégek mennyire könnyen találhatók, akik egyébként szívesen működnek transzparensebben, és szívesen terjeszkednek ilyen alapú megközelítésben, mint amit ti visztek a digitális technológiákkal. Próbálom értelmezni a kérdést, hogy a nagyobb a száma a tisztább cégnek. Azt akarom, igen. Tehát, hogy jól értem, hogy arról van szó, hogy azok a cégek, akik korábban úgy működtek, hogy under the hood ne lássál semmit, tehát ezt majd itt tudjuk, és okoskodunk akár. Megoldjuk okosba. Bocsánat, ezt kerestem, ezt a szót, megoldjuk okosba. Vagy csak megoldjuk. Az okos az már egy kicsit egyet jelent a digitális megoldással. 3-5 évig. Okos városról beszélgettünk ugye legutóbb. Igen, de a mentés ott is kell. Igen, csak ott még a mentés az azt jelenti, hogy kapsz egy útlevelet valahova. Szóval, tehát okos cégekről beszélünk most. Akikkel mi találkozunk, ott ez a megoldjuk okosba, tehát ez a fajta eltakarás, ez nem jellemző, tehát én erre egyre kevesebb példát látok. Kifejezetten azok a cégek, akik induló feltörekvő, tehát startup, vagy nemrég voltak startupok, hanem most indultak, és növekednek, náluk ez teljesen kizárt már. Tehát nyilván a technológiát nem teszik ki az ablakba, de az, hogy mi az üzleti ajánlat, milyen feltételekkel és hogyan működnek, azt nagyon szívesen, tök transzparensen megmutatják. Ez az egyik kulcsa szerintem, hogy bizalmat építsél a piacon, úgyhogy ez egyre jellemzőbb az új cégeknél, igen. Szuper. Nekem itt összekötő kérdésem van. Említetted a HR-t, hogy a HR-nek ezt kéne tudni, meg azt kéne. Én minden adásban, minden vendégünknek lassan van egy ilyen jutalomjátékom, amikor fölteszem a kérdést, hogy és a HR ért a digitalizációhoz. Hogy a HR-es csapat mennyire szeretne folyamatokat digitalizálni? Tehát végül is csak rajtuk múlik a munkaköri leírás, a munkaköri leírásban a csoportjogosultságok és a csoportjogosultságok kiosztása az IT felé, illetve amikor valaki eltávozik a cégtől, akkor azoknak a jogosultságoknak a visszavonása. Ennyi múlik a HR-en, és ezért szoktam mindig föltenni ezt meg a havi bérjegyzék, meg egy csomó igen, ilyen digitalizációs kérdés. Ez egy, tehát igen, azt mondom, hogy legalábbis nálunk igen, tehát nekem ebből nagyon pozitív a tapasztalatom, habár én is belefutottam egy nagyon-nagyon vicces és csúnya példába. Kaptam egy
kaptam egy céges készüléket, telefont, külföldi, tehát a anyacégtől postázták ide, pár hónapos volt a készülék, és mondták, hogy hát egy kolléga használta, aki elment a cégtől, és nem sikerült megugrani azt nekünk se, hogy a volt kolléga úgy adja le a készüléket, hogy nem lokkolta be a saját felhasználójához, úgyhogy futottunk 2 kört, mire sikerült kilokkolni. Tehát ilyen előfordul, de egyébként azt gondolom, hogy mi relatíve jól fel vagyunk erre készülve, és az Edichen belül is, itt azért ez főleg az IVS-nek az érdemei, akik szintén konzorciumi partnerek, és nagyon sokat foglalkoznak az account managementtel, tehát az ügyfélmenedzsmenttel. Ők alakítottak ki egy CRM rendszert, de azt akartam mondani, tehát az Edichen belül is ezeket a folyamatokat egyre inkább digitalizáljuk, úgyhogy sőt, most már papíralapon semmi nincsen, és legtöbb folyamat az automatizált ügyfélkezelésben is egyébként. És az ügyfél oldalon, tehát ezek a KKV-k, akiknek tanácsot adtok? Nagyon változatos. Ott azért sok örökölt dolog van még. Nézd, de egyébként konzorciumon belül is azért vannak érdekes példák. Nyilvánvalóan, ha most megnézném az akadémiai tagjainkat, tehát az egyetemeket, ők nyilván mindig egy kicsit néha egy elején vannak maradva. Egyszerűen azért már nagy a szervezet, kicsit lomhább, tehát egy kis cég az hamarabb megugorja ezeket, ez tény. Na most ugye én innovációs szakértőként is dolgozom, meg innovációmenedzsmentből doktorálok, és hát azért szeretném itt még egyszer mondani, hogy az EDIH az egy nemzetközi hálózat, tehát hogy tényleg közel 200 központ van Európában, ezek mindegyike 8-10-12 tagú konzorcium, és ugyanakkor mindenki a saját ország határán belül szolgáltat. Ez egy érdekes konstrukció, és emiatt talán van ugye Magyarországon még 4 másik témájú, vagy másik szakmai tevékenységre fókuszáló EDIH is, és ti a hazai, illetve a nemzetközi edihekkel milyen kapcsolatot ápoltok, és ez hol lesz jó az ügyfeleiteknek? A hazaival relatíve intenzív a kapcsolat, a hazai edihekkel. Összesen 5 edih van Magyarországon, mi vagyunk a Digital Tech edih, ezen kívül van még egy HPC, High Performance Computing, az a szuper számítógép. Így van, szuper számítógép, így van. Egy MI, tehát mesterséges intelligencia edih, egy data, vagy adat edih, ami a különböző adattudomány és mindenféle adattudományra épülő technológiával foglalkozó edih, és egy agrár edih. Az agrár persze az ilyen szempontból egy kicsit kilóg az 5-ből, vagy hát az 5 közül egy kicsit más terület, de az összes többi az szakterületileg is elég szoros kapcsolatban van egymással. Tehát mi együttműködünk, egyrészt best practice-eket osztunk meg, tehát jó gyakorlatokat osztunk meg egymással, hogy hogyan lehet az ügyfeleket elérni, hatékonyan kezelni, és azt nyújtani, amire szükségük van. Másrészt tudunk egymásról olyan tekintetben, hogy ha hozzám bejön egy ügyfél, akinek én nem tudok segíteni, akkor át tudom irányítani egy olyan csapathoz, ahol valószínűleg megtalálja ugyanilyen jó feltételekkel a segítséget. Tehát ez az együttműködés, igen, vagy ez az ügyfél érdekében való kommunikáció, ez működik? Abszolút. Most volt egy közös rendezvényünk is múlt héten, nagyon szép számmal jöttek el szervezetek, tehát ilyen, mi úgy hívjuk, hogy multiplikátor szervezetek, akik különböző fórumokat szerveznek, ezek KKV klubok, klaszterek, kamarák, stb. És nyilván azért csináltuk ezt a rendezvényt, hogy minél több KKV-t érjünk el rajtunk keresztül. Természetesen, hogyha bejön hozzánk egy cég, hogy neki, nem tudom, tehát nyilván mondjuk a Digital Tech edih és az agrár edih között mondjuk relatíve kisebb átjárás lesz, hogyha valaki kukoricát akar nemesíteni. Akkor a precíziós gazdálkodás még ott már lehet, tehát ott már simán, tehát ott abszolút. De mondjuk a 4, tehát az adat, az MI és a HPC között azért ott intenzívebb együttműködés lehet, vagy több az átjárás. Igen, hát ez adja magát. A külföldből, és ők kérdeztek a külföldieket is, a külföldiekről tudunk, de a finanszírozási konstrukció miatt velük kevésbé érdekes az, hogy ügyfelet routingolunk, mert nyilvánvalóan egy magyar adószámmal nem tudsz igénybe venni egy nem tudom, svéd edihnek a szolgáltatását. És az, hogy miért érezett a konstrukció, én nekem az a véleményem, hogy
amikor uniós szinten kitalálták azt, hogy ugye a politikai szándék az mi volt? Az, hogy az európai KKV-kat és az európai ökoszisztémát építsük és erősítsük. És akkor szerintem ment a vita arról, hogy ezt hogyan lehetne legjobban elérni. Az egyik verzió az, hogy kiosztasz a cégeknek X támogatást, amiből mindenféle képzést, meg szolgáltatást vehetnek igénybe. Valószínűleg ennek lett volna nagyobb az overhead költsége, hogy a cégek azok egyesével pályázzanak, hogy majd ilyen szolgáltatásokat vegyenek igénybe. Ezért döntöttek szerintem úgy, hogy hubokat hoznak létre. A hubok azok csak úgy jöhetnek létre, hogy bizonyítottan van sűrűsödési pontja az adott szakterületi kapacitásoknak, és utána ezeknek a huboknak kell kialakítani a térítésmentes szolgáltatásokat, vagy az alacsony költségi szolgáltatásokat a saját KKV piac irányába. De egyébként volt erre is, tehát volt olyan verzió, amit mondtam, most nem akarom propagálni, egy 4 betűs rövidítése volt ennek, de hogy abban például azokat a cégeket, akik regisztráltak, meg különböző kiválasztások alapján be tudtak kerülni, meg forgalomhoz volt kötve már maga az, hogy milyen szolgáltatást tudsz és kitől igénybe venni, hát mindenki azt jelezte vissza, hogy voltak éppen nem is vettek tőlük igénybe szolgáltatást azon keresztül. Tehát, hogy most így az elmúlt mondjuk 6 év tapasztalat alapján ez a típusú gondolkodás, amit ti hoztatok be, sokkal előremutatóbb, mint esetleg ez a másik, hogy innen hívom le a szolgáltatást, ebből lekattintom, és akkor kell nekem, mit tudom én, OD&IT kiberbiztonsági felülvizsgálat, azt lekattintom. Erre valahogy inkább kevesebb az igény, mert hát ezt a piacon is meg fogják tudni találni, de hogy az oktatással egybe kötve, igen, utána érteni fogják, hogy milyen szolgáltatást mi alapján válasszanak. Én ebben azt gondolom, hogy sokkal nagyobb a hozzáadott érték. Hát, illetve itt van ez a közösségépítő faktor. Ezt mondom, tehát hogy nem csak a közösség, így van. Tehát, hogy ugye vannak az üzleti csoportmodellek, amiben, hogyha csatlakozol, akkor pont ezt a networkinget kínálja, viszont nem kap hozzá fejlesztést. Itt viszont megvan a fejlesztés, a networking, és egyébként ez alapján fogod érteni azt, hogy miért választ, vagy hogyan választ ki egy beszállító partnert. Így van, így van. Az biztos persze, hogy amiatt, hogy nyilván egy uniós tehát formailag egy uniós pályázati keretben működik a konzorcium, emiatt az 3 év után, hogyha lesz folytatás, várhatóan lesz folytatás, tehát lesznek eddig 2.0-ás projektek, ez szerintem valamikor év végén fog eldőlni, vagy legkésőbb jövő év elején. Biztos, hogy az első 3 év tapasztalatait azokat be lehet építeni a 2.0-ás projektekbe, mert nyilván hatékonyságot lehet növelni, mert abból adódóan, hogy 11 konzorciumi partnernek kell együttműködnie, abban mindig van egy overhead, meg bizonyos surlódás, de azért ezen lehet javítani a tapasztalatok alapján. Tehát néhány olyan szabályt be kell hozni a konzorciumi működésre, tehát mondjuk ha én lennék a pályázat kiírója, akkor néhány fix pontot betennék a konzorciumi szerződésbe, ami előfeltétele a pályázásnak. Tehát csak olyan konzorcium pályázat, ahol a belső működésnek ABC pontjainak megfelelnek, ami nyilván kikényszeríti a hatékonyságot. Hát nagyon remélem, hogy sikerült mindannyiatoknak, kedves hallgatók, kedvet csinálnunk, hogy legalább megnézzétek, hogy mit kínálnak Donáték a digitaltechedik.hu oldalon. Ennek utána fogtok tudni nézni. Ennyi fért bele a mai adásba. Köszönjük szépen, Donát, hogy az Európai Digitális Innovációs Központokról, vagyis az EDIH-ekről, és azon belül is az általatok működtetett Digitaltech EDIH szolgáltatásairól elmondtad, amit tudni érdemes. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettem, és hogyha bárkinek bármi kérdése van, akkor nyugodtan lépjenek kapcsolatba velem. Köszönjük, hogy itt voltál.